Szia! Ebben a videóban bemutatom a pentaeder alakú 5-axis játék kirakását. Az első feladat a középső sor rendbetétele lesz, mely a függőleges irányba nem lehet csak dupla forgatásokat csinálni, ezért az összes elem ebbe a sorba található lesz. Dupla forgatásokkal a középső sorban lévő élelemeket oda kell vinni a középső elemekhez. Ha helyén van, pláne az utolsónál, ezt úgy lehet megcsinálni, hogy minden rétegen dupla forgatásokkal körbeforgatjuk. Nézzük ezt a zöld-kéket körbe. Itt is egy dupla, és itt is egy. Ez bekerült a helyére. Ez itt elmozdult, azt visszarakjuk. És így az utolsó is helyére fog állni. És kész a középső sorunk. Következő feladat az lesz, meg kell határoznunk, hogy melyik a sárga, és melyik a fehér oldal. Mert nincs felül és alul stabil közép, ezért ezt nekünk kell meghatározni. Úgy lehet a legkönnyebben meghatározni, hogy melyik a sárga, és melyik a fehér oldal. Ha kiválasztasz egy darab sarokelemet, és oda viszed a középső sor ugyanolyan színű éleleméhez. Ha így a két szín a stimmel, lehet tudni, hogy a felső szín, azaz jelen esetben a sárga, az itt lesz felül. Ha ugyanezt a színkombinációt ide visszük, középső sorhoz, akkor lehet látni, hogy ez nem stimmel. Így a fehér biztosan alul lesz. Következő feladat az lesz, hogy az alsó sorba az élelemeket, amin két szín van, azokat mindet lejuttassuk a megfelelő helyre. Piros már itt található. Rakjuk be a kéket. De simán így lefordítanánk, akkor a helyére kerülne, de itt a középső sor akkor elromlana. Ezt úgy lehet megakadályozni, hogy bármelyiket ezen kívül le lehet vinni első körbe, és második körbe kell az élelemet vinni, ami oda való. És így a középső sor is megmarad, és az élelem is lekerül a helyére. Az utolsó itt van a zöld, bármelyiket levisszük, aztán mehet a zöld is. És így mindegyik élelem bekerült a helyére. Ha ez megvan, akkor a felső sorban lévő élelemek is automatikusan a helyére állnak. Az utolsó feladat az lesz, hogy a sarokelemeket a helyére rendezzük. Ha már van egy olyan sarok, ami a helyén van, érdemes úgy kezdeni, hogy az a sarok fent legyen. De mivel nincs egy se, ezért bármelyikkel kezdhetünk. Sarokkelmeket úgy tudjuk lejutatni, hogy kiválasztunk bármelyiket, mert az ellentétes oldalon található, ugye itt a fehér, és fent az ellentétes oldal van, és fogjuk az alsó sorba ugyanezt a színkombinációt, jelen esetben a piros és a zöld, oda visszük alá. A zöld és a piros közé. És megcsinálunk egy algoritmus, ami így néz ki. R2, R2, vesző, R2. Így lekerült az aljára, de mivel a középső sor elromlott, ezért még egyszer meg kell csinálnunk ugyanezt az algoritmust, de előtte oda kell vinni egy sarokhoz, ami még nincsen kirakva. Ilyenkor érdemes ugyanazt a színt, amit levittünk, ugyanazt felvinni, hogy elkerüljünk problémás helyzeteket. R2, R2, vesző, R2. Így visszaállt középső sor, és egy sarok bekerült a helyére. Ha már egy sarok kész van, akkor érdemes átforgatni a játékot, hogy ez felülre kerüljön, hogy elkerüljük a problémás helyzeteket. És elkezdjük a sárgákat lepakolni, addig, amíg az egyik oldalon 1, a másik oldalon 2 lesz. De az is előfordulhat, hogy itt lesz 2, és itt lesz 1. De nézzük is. Kék és a piros, alul oda visszük kék és a piros élelemet, és megcsináljuk az algoritmust.
R2, U, R2, U vesző, R2. És most felrakunk egy másik sarkot. Most mivel ugyanolyan szín nem tudunk, ezért bármelyiket felrakhatjuk a kettő közül. R2, U, R2, U vesző, R2. Kialakult az a szituáció, hogy egyik oldalon 2 sarok nincs a helyén, másik oldalon pedig 1. Ilyenkor azt kell csinálni, hogy átforgatni a játékot, úgyhogy az 1 legyen felül, és a 2 legyen alul. És meg kell csinálni ugyanezt az algoritmust kétszer, míg kész nem lesz a játék. Nézzük is, kék-zöld, alul odafordítjuk a kék-zöldhöz, R2, U, R2, U vesző, R2. Az utolsó, ami nincs a helyén, odafordítjuk, R2, U, R2, U vesző, R2. És alul már csak be kell forgatni. És így kész a játék. Többször beszéltem a problémás helyzetekről, most nézzünk is meg róla egy példát. A problémás helyzet az így néz ki, hogy egyik oldal ki van rakva, másik oldalt meg nincs. De az is lehet, hogy lent vannak a sárgák, csak másik helyen. Ilyenkor nincs mit tenni, el kell rontanunk a játékot. Egy elemet kiválasztunk, mint hogy itt lenne a helye, és lepakoljuk. R2, U, R2, U vesző, R2. Megcsináljuk még egyszer, hogy visszaálljon a középső sor. És így most már nekiállhatunk csinálni, ahogy bemutattam. Ha neked is így néz ki a játékod, vagy valamit nem értesz, akkor írd meg kommentbe, tetszett a videó, nyomjál rá egy lájkot, és ha hasznosnak találtad, akkor iratkozz fel, minél több emberhez eljuthasson. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, találkozunk a következőben. Szia!